hogyha te akarsz felvenni egy kölcsönt, mondjuk egy házra, és mondjuk ki kell fizetni $100,000 arra a házra, és a kölcsönt veszel, akkor azt mondja a Muslim bank, oké, $110,000 adom neked a kölcsönt. És akkor $110,000 ő feloszt annyi hónapra vagy évre, ahogy megegyeztek. 10 évre, 20 évre, stb. És ez az. Tehát nem az, hogy kamatizé, hanem előre hasznot szabad csinálni. Tehát eladni egy kölcsönt 10%-kal, az egy haszon, de az nem kamat. Mert a kamatosnál az van, hogyha nem fizeted, az kamatos kamat, az megy dupla, és mire már kifizeted, már kétszer olyan fizettél, mint amennyit felvettél. Tehát ezért a pénznek kezelésének, mint a bankárok eddig csináltak, ennek már sok értelme nincsen, mert most meg effektíve digitális az egész. Én már szinte készpénzt már csak azt hiszem a kertésznek, a Mexikó kertésznek, aki nem tudja szót csangol, már csak annak fizettem. Másoknak kreditkártyával van. Nem érdemes pénzt adni, engem nem érdemes kirabolni, nincs mit rabolni. Szóval se itt, se az utcán se. Tehát én szerintem a jövőben a pénznek már nem lesz sok nem lesz sok értelme, az már csak egy olyan számolási dolog lesz. Na most, a másik dolog, amit akartam említeni, az a politika. Most a politika az egy nagyon ízés dolog, egy nagyon sötét dolog, mert a politika az általában történelem és politika. Történelem is mind hazugságból van, és a politika is. Na most, nem minden történelem hazugság, és nem minden politika hazugság. Tehát ebből kifolyólag a politika is, meg a történelem is egy olyan kétoldalú coin. Tehát például politikában van az első oldal, az a cirkusz, amit a Cézár valamikor annak nevezett, hogy hát a népnek cirkusz és kenyér kell, ugye? Tehát van a cirkusz, ott van a színpad, a cirkusz megy, a színpad mögött, kulisszák mögött van a másik oldala ezek mennek, ott mennek az igazi dolgok. Tehát te amit látsz, tehát az például, hogy van választás, meg amit a politikusok beszélnek, meg amit a televíziók mondanak, az mind cirkusz. Én nem tudom, hogy ti kire szavaztatok, amikor volt választás, de azt tudja, hogy mindenkire szavaztatok, az Obama már meg volt választva. Kulisszák mögött ő már meg volt választva. A következő választáson még nem tudjuk, hogy ki lesz megválasztva. Még ott vannak izék, még a Bilderbergerék még nem teljesen határozták el, hogy ki legyen a következő elnök. De amikor az Obama szaladt meg Kane ellen, mind a kettő jóvá volt hagyva a Bilderbergerek által, csak a Sarah Palin nem volt. Ezért kellett ugye mikor most volt a választás, ugye a Mitt Romney, ő is jóvá volt hagyva általuk, meg a Obama is, és a Soros megmondta. Mindegy, ki lesz megválasztva, nekik mindegy. Mind a kettő már be van rögzítve, hogy amit kell csinálni, azt fogják csinálni. Tehát a színpad mögött már ott tudták, hogy mi lesz, mi még nem tudtuk, ők már tudták. Na most kérlek szépen a politikai érdekességre most felhozok néhány mondjuk esetet. Például ott vannak, most ugye a pápát ugye választottak, ugye egy jezsuita pápát. Na most a jezsuiták azok érdekes izék, mert ugye azok hogy hívták a Jézusnak ugye hívták magukat, katolikus itt kisegít engem. Miért hívták őket? Eszének, nem? Nem, Jézus és a vallás... Pápa katonái. Hogy is hívják? A pápa katonái az volt az egyik, vagy az is volt egy, de a Jézusnak a Society, vagy valami ilyesmi. A társadalom, Jézus társadalma, azt hiszem, Society of Jesus, yeah. Society of Jesus, ezt akartam józni. Na most kérlek szépen, ők 1534-ben alakultak. Oké, akkoriban a pápa mellett ők nem vállaltak semmiféle komolyabb
komolyabb office, tehát szolgálatot, soha nem kívántak magas rangokat, és ők effektíve kb. 100 éven belül rengeteg jártak külföldre. Most az érdekességük az, hogy ők megjelentek Paraguayba például, és ott a 160 éven keresztül olyan társadalmat a paraguayi indiánok közt csináltak, mint a kommunizmus. Teljesen ugyanaz. Sőt, Lenin azokat tanulmányozta, amikor a Szovjetuniót megtervezték, azokat tanulmányozta, hogy a jezsuiták hogy csinálták ezt a Paraguayban. Na most Paraguayban ott az indiánokkal voltak, megtanították őket 2 nyelven beszélni, tehát beszéltek a saját nyelvükön, meg latinul, zenéltek, zenét tanultak, földművelést tanultak, szóval tanították. De mindenki dolgozott, férfi, nő, gyerek, öreg, fiatal, mindenki dolgozott, minden ment közösbe, és közösből kapott mindenki ruhát és ételt, stb. Tehát a ideális kommunizmus ott 160 éven keresztül csinálták, amíg a pápa le nem állította őket, és akkor ugye ott kellett, hogy hagyják a területet. Most ők 1609-től 1767-ig uralkodtak ottan. Na most kérlek szépen a politikához hozzátartozva, amikor a Szovjetuniót alakították, az jött, a Lenin jött ugye először, szabadkőműves, és állítólag ugyancsak illuminista is, Trotszky is, az is az volt, tehát a Trotzkyt ugye a szabadkőművesek pénzelték Amerikából. Ezek mind, a Trotzky zsidó volt, Lenin is az volt, a Stalinról nem tudom, állítólag félig az volt, de hát ő katolikus szemináriumban járt, úgyhogy nem lehet tudni, de a felesége az volt, a legutolsó felesége az volt. És akit baltával agyonvert? Vagy az előző? Azt hiszem az utolsó volt. Akit baltával agyonvert? Annyira már nem mentem be a dologban, mert annyira nem. Tudod dolog, ugye az Sztálinról. Hát meg az is ugye hát a Sztálint is ugye megmérgezték, hát az is egy dolog. A Lenin akart, hogy mérgezzék meg, de nem engedték. A Lenin az meghűlt, vége fel. Szifiliszbe, igen. És kérlek szépen a két világháborút, az első meg a másodikat, azokat a bankárok effektíve végezték, illetve azok segítették el és pénzelték. Na most például voltak olyan dolgok, hogy főleg a második világháborúban, hogy a bankárok Hitlert is, meg Stalint is pénzelték, mind a kettőt. Most ez Bázelen keresztül, azt hiszem BIS-nek hívják azt a bank, a International Settlementnek hívják ezt a bankot, aki a Central bankokat, ország Central bankjait tartja össze, tehát ez egy ilyen közös. És ezen keresztül pénzelték Hitlert is, pénzelték Stalint is. Na most kérlek szépen, Amerika egy darabig nem szólt be a dologba, mert az amerikai politikusok eléggé barátságosak voltak Hitlerrel kapcsolatban. Ők már csak akkor, amikor elhatározták, hogy hagyják az oroszok meg a németek üssék egymást, ugye, mert először barátok volt az orosz meg a szovjet meg a német, akkor hajba kaptak Pollandon, és hadd verekedjenek egy darabig, mert a bankároknak az érdekük az, hogy minél tovább tartson egy háború, mert annál jobban eladósodik az ország, és a Rothschild az megmondta, hogy sokkal több pénzt lehet csinálni azzal, hogy az ember kölcsönt ad egy országnak, mint kölcsönt adni egyes személyeknek. És ezért ez volt a fő, ezért kellett háborúkat csinálni, és amióta a Rothschildok bejöttek, azóta sok kis háború volt, például 48-ban minden, nem csak nálunk volt háború 48-ban, nem csak Magyarországon, a franciáknál volt, a németeknél volt, az olaszoknál volt, a
dánoknál volt, mindenhol voltak forradalmak. Ugye ott volt a francia forradalom, valami 3 héttel a magyar forradalom előtt volt, ugye? Na most volt, ahol sikerült valami, volt, ahogy nem, általában nem sikerült. De az a lényeg, hogy kellett állandóan hőbörgetni az embereket, és effektíve Trianon már akkor kezdődött, 48-ban már el volt határozva, hogy Magyarországot meg az osztrák monarchiát azt fel kell robbantani, mert az útban van a bankároknak, tehát nem jutnak semmire. Ezzel kapcsolatban említeném azért nem tudom, Solymosi Eszter ügyet, azt ismeritek? Az történt... Tiszeszlár. Tessék, igen. Tiszeszlárban 1982. április 2-án egy kislányt eltűnt, megöltek, és egy nem tudom, valami 10 vagy 12 zsidót felelősségre vontak emiatt. És voltak tárgyalások, egész világon minden újságírók jöttek oda, ez világhírű volt ez a tárgyalás, és amikor már közel volt a tárgyalásnak a vége, akkor a bírót, a főbírót, mert volt 3 bíró, tehát ott nem jury volt, hanem 3 bíró volt, a főbírót meghívták egy vacsorára, ahol a miniszterelnök, Tisza nevezetű miniszterelnök jelen volt ezen a vacsorán, és akkor megkérdezte a vacsora végén a bírótól, hogy hát hogy fogtok kizelni, hogy fogtok szavazni, hogy mi lesz a vége ennek a dolognak, és azt mondta a bíró, hogy ő meg van győződve, hogy ez a társaság, ugye, a zsidó társaság bűnös. Azt mondja, a másik bíró is vele együtt ért, a harmadik bíró az még vacilálsz, nem tudja mi van. És erre azt mondta Tisza neki, azt mondja, kérem szépen, a bécsi Rothschild elment, beszélt a császárral, és megmondta a császárnak, ha a zsidókat itten bűnösnek találják, akkor nem fogják finanszírozni a forintnak a konvertibilitását. Ami azt jelenti, hogy a forintnak az értéke megszűnik. Tehát az egész ország bankruptcyba megy, Magyarország. És erre kérdezte a Tisza a bírótól, hogy ezt a felelősséget vállalja el. Nem vállalta, nem voltak bűnösök a zsidók, és ez volt a izé. A bíró soha többet nem soha többet nem bírálkodott, stb. Szóval ez ilyen esetek, amik vannak, hogy akkor kezdett azt hiszem Magyarország rájönni, mert Magyarország elég nyitott volt a zsidókkal kapcsolatban, ők engedték be őket legelőször, vagy adtak nekik jogokat egész Európában. Ugye a zsidókat már mondjuk nagyobb esetben a második évszázadban ugye kizavarták őket Jeruzsálemből, 15-ben meg Spanyolországból, ugye és akkor világá mentek, magyarok befogadták őket, és ekkor volt az első adatkopot megkapták. És na most, az első világháború után én szerintem akkor egy kicsit megrendült a helyzetük, ugyanúgy a szabadkőmeseknek is, meg a zsidóknak is, mert akkor kezdődött el itt Amerikába 1921-ben, tehát ez éppen, hogy Trianon után volt. Ne felejtsd, hogy Amerika nem írta alá Trianont. Szóval ez bár Trianonról külön mesét lehetne mondani. De akkor indult meg a Council of Foreign Relations nevezetű társaság itt Amerikában, ami most is az amerikai érdekeket uralják, és akkor kezdődött, és most is azok, tehát például a Kissinger, meg ezek mind tagjai ennek a társaságnak, ami megint egy ilyen kétoldalú, politikailag kétoldalú, van egy arc, amit te is láthatsz, mert beírod a Google-ba, megjelennek ők, mindenféle jótékonysági izével vannak ellátva, és van a háttér, ahol persze azt nem lehet látni, ahol effektíve ők uralkodnak.
Most olvastam ki a könyvet, az ő elnökük írt egy könyvet a mostani helyzetről itt Amerikában, és abban sorok közt kell ugye olvasni. Nagyon érdekes, hogy az, amit a Soros próbál, amikor a Soros azt mondja, hogy Amerika a globalizálásnak a legnagyobb nem ellenfele, hanem gátja. Tehát az, hogy globalizálódjon a világ, azt Amerika van az útjában legjobban. Tehát Amerikát le kell rombolni ahhoz, hogy tudjunk globalizálódni. Na most ez ment eddig. Ebben a könyvben, ami most lett kiadva, mert még azt hiszem ebben az évben lett kiadva, az elnöke ennek a CFR-nak azt mondja, hogy effektíve Amerika már túlságosan le van rombolva, vissza kell építeni. Tehát effektíve ellentmond, mert a Soros az európait nyomja. Az európaiak azok főleg a Bilderbergerek, azok 54-ben alakultak. Ugye, és akkor még jött még a Kissingernek a Trilateral Commission, de arról nem lehet hallani az utóbbi időkben, az volt Európa, Amerika és Japán, de az valahogy, mintha az most már nem nagyon működne, nem sokat lehet hallani róla. De a Bilderbergek azok egyen jobban feljönnek. Na most a Bilderbergek azok inkább Európát reprezentálják. Tehát megvan most már ez a két hogy Amerika most már nem hagyja magát, és most Amerika már kijelentette, hogy muszáj most már az education-t felhozni. Ugye most már nem szabad annyira butítani a magyarokat, illetve az amerikaiakat, és hogy fel kell építeni, és Amerika igenis legyen a világ parancsnoka. Tehát a hadsereget is meg kell tartani, hogy világrendőr legyen, és nem, ahogy az európai próbálják, hogy lenyomni Amerikát, hogy annyira egyenlőség legyen. Tehát effektív, amit fogunk látni a jövőben, hogy Amerika igenis exceptional lesz megint. Nem mint ahogy az Obama mondta, hogy nem exceptional, mint mindenki más. Tehát ezek mondjuk a politikának. Most a politikában meg kell üzélni, hogy van, amit neked mutatnak, és van, amit nem mutatnak. Én, amit látok televízióban, olvasok újságban, azt én mind hazugságnak tartom. Szinte minden. De ugyanakkor próbálok belőlük valamit kiszedni. Tehát valahogy navigálódni benne. Obama most először Németországban 200 000-en üvöltöttek az éve, éltették, most csak 6 000. Na most ez már valamit mond. Ez már mondja, hogy effektív, hogy a politika effektíven nem sokat számít. Ha abba belegondolsz, hogy a világ leghatalmasabb országának az elnöke egy fekete, rasszista lehetsz, vagy nem lehet, mindegy, akkor ott valami nem stimmel. Akkor itt a politikai kép valahogy nem stimmel. Mert ha még egy ázsiai lenne, ugye, az ázsiaiak azért okosabbak, mint a fehér emberek, vagy legalábbis egyenlőek, akkor azt még meg lehet tenni. De egy feketét, hát látjuk az utóbbi 5 évben, ugye, hogy hát nem tud beszélni, ha nincs teleprompter, nem tud beszélni. Okay. Nem tud beszélni, golfozni szeret, meg repülgetni, meg vakációzni. Meg szóval ő azért van felvéve, hogy a teleprompterről olvassa azt, amit neki mondanak, de hogyha nem ő lenne, valaki más, nem, ugyanaz lenne a szöveg. Tehát az nem számít. Ebből kifolyólag a politikát ezzel teljesen lenyomták, hogy mindegy, hogy ki ízél, hogy te kire szavazol, mindegy, hogy ki van itt, mindegy, ki van ott. Úgyse nem érdekes, majd mi hátulról megmondjuk, merre van az előre. Tehát ez a tanulság, amit én levont ebből. Most például Magyarországról, ugye biztos mindnyájatokat érdekel Magyarországon, mi történik, és figyelitek a fejleményeket. Amit én észreveszek, hogy rengetegen szidják a Fideszt. És mindenféle hibát találnak izében. Na most ez semmivel nem külön, mint az előző izé, hogy Gyurcsány volt, akkor mindenki őket szitta. Akkor mindent, amit ő csinált, az rossz volt, mindent, amit az Orbán csinál, az rossz volt. Na most ez következik, ez van elő, ez van színpadon. Okay. Na most jön a háttérbe. Effektíve, amit az Orbán csinál, és amit az emberek nem vesznek észre, biztos van egy csomó hibája, de mondjuk a kis dolgokat most nem nézve a nagy dolgot,
ő már arra rájött, hogy mint az Európai Uniónak a tagja, ő neki több hatalma nincsen, mint mondjuk egy kutyapecérnek, mert az Európai Unió mondja meg, hogy mit lehet termelni, mit lehet eladni, mit lehet fizetni, mennyit kell ez, stb. És erre ő rájött, és arra is rájött, hogy effektív ez a hatalom nem csak az Európai Uniónak a kezében, hanem az IMF-nek, International Monetary Fundnak a kezében van. Most az International Monetary Fund egy nagyon érdekes cég, mert effektíve ők kölcsönöket adnak, sőt, néha nem is csak kölcsönöket, hanem adnak is pénzt, és nem kérnek collateralt. Tehát az azt jelenti, hogy egy országnak nem kell az országot eladni azért, hogy kölcsönt kapjon. Habár a magyaroknak már a parlamentet kellett zálogba rakni, de az nem az IMF-nek volt, az másoknak volt. Na most az IMF ellenben azért, hogy nem kér collateralt, ő megkövetelő belepofázhasson a belügyeibe. Most ezen volt a veszekedés az Orbán kormány és az IMF között, tehát az emberek nem vettek észre. Az Orbán rájött, hogy az IMF-nek nem tartozik pénzzel, akkor nem pofázhatnak bele a belügyeibe. Mert ő neki már joga, már nemzetközi hatalma az Orbánnak nincsen. Elmegy Brüsszelbe és pofázik egy kicsit, na mások is csinálják. De elvégre ő nem határoz. Ő csak helyileg tud határozni, és azáltal, hogy az IMF-et ő onnan szóval nem áll szóba esetleg effektíve velük, annyira szóba álltak, hogy emergency fundot, ha nagyon kell, akkor de ha nem veszi igénybe, hogy akkor nem szólhatnak bele. Most ebből kifolyólag, hogy ezt ő csinálta így, és fizetik az adósságot, és nem csinálnak extra adósságot, az IMF-re nem hallgatnak, amit az IMF mond, ezért kénytelen volt az Európai Unió most levenni róluk a büntetést, amit rájuk szabtak, mit tudom, hány évvel ezelőtt. Mióta beléptünk? Hát nagyjából ilyen, mióta beléptünk ilyen rá, most ezt meg vissza kellett izélni. Tehát amit az Orbán elért a magas vonalon, a színpad mögött, az nagy dolog. Csak ezt az emberek nem veszik észre, mert ők nem. Mert másképp távolva nekik a médiától. Te főleg nyugatról. De nincs is elmondva. Tessék? Hát nincs, az emberek nem is tudják ezt. De nem értik. Az lehet viszont. Nem, az emberek nem értik. Én szerintem 99% a szavazó polgárok hülyék. Ugyanúgy, mint itt. Befolyásolt a televízió, a rádió, az összes hírszerzés, ami befolyásol. Ez a világon mindenhol, Amerikában is ugyanígy volt. Itt ugyanúgy. Az Obama, a Change, azzal már megnyert a választás. Az, hogy a fiataloknak 90%-a rászavazott azért, mert változást akar, nem akart a háborút, de arra nem jöttek rá, hogy a háborút a Bush már régen befejezte, csak az Obama hajtsa végre. Igen. De ez soha nem aztán nyilvános. Ez az előtérben. Az, hogy Obama hogy nyert többek között, hogy nyerte azt a technológiának köszönhető. Az Obamának a választási csapata, azok fiatalok voltak, technikailag nagyon jók voltak. Azt csinálták, hogy felhívták a televízió a cable csatorna társaságokat, és azt kérdezték, hogy az emberek milyen izéket néznek. Tehát például, amikor rákattintasz egy sorra a kábelen, azt tudják be. Azt feljegyzik. És megkérdezték, hogy milyen show-kat néznek, és azokat, akik a liberális show-kat nézték, azoknak a nevét megszerezték, és azután mentek. A véleményem szerint, én csak a magam életéről beszélek, nekünk nem volt lehetőségünk arra, senki nem tanított meg minket, hogy úgy gondolkozzunk, ahogy te mondod. Tehát a magyar embernek nem volt politikai intelligenciája. Egy pártrendszerben éltünk, nem szabadott, és aztán a legtöbben is fordultak arra, hogy gondolkoznak, mert nem volt értelme. És sem nem tanította, sem a közélet nem tisztázta ezt előttünk. Tehát manapság, hogyha az, amit mondod az Orbán, mert az emberek nem érzik a saját bőrükön. Ők nem látnak a jövőben, hogy ez mit hozhat. Amennyiben én még mindig a gázért ennyit, meg a benzinért annyit fizetek, azt ők nem, mert az emberek egyik napról a másikra jönnek, mert nincsen politikai bizodalom, mert nem tanították meg, és a magyar múltban
nincsen az utóbbi 500 évben egy politikai bizalom, ami húzamosabb ideig a népet szolgálta. Szóval én nem a hülyeség miatt, hanem nincsen. Hát kérlek szépen, ha az emberek elkezdenek gondolkozni, mert én, ha például próbálsz beszélni egy liberális személlyel, ő neked csak ilyen propaganda mondatokat tud mondani, és abban a pillanatban, hogy te megkérdezed, hát magyarázd el, akkor már ő nem érdekel, akkor megfordul és már elmegy. Nem lehet, én nem ismerek itt Amerikában olyan liberális személyt, akivel én le tudnék ülni, és logikusan megbeszélni dolgokat, hogy ő nekem próbálja bebizonyítani, hogy neki igaza van, amivel mit tudom ő van. Ők menekülnek a vitát. Menekülnek. Ők nem akarnak legyőzve lenni. Ők továbbra akarják csinálni a dolgokat. Ők le vannak, így látnak, és nem tudnak félrenézni, és nem tudnak másnak a véleményét elfogadni. Ez nem csak Magyarországon is így van, így. Magyarországon a pohár félig üres. Itt Amerikában, egy jó amerikainak a pohár félig tele van. És ez két ellenkező irányú gondolkodás. És amit mondtam az Orbánnal kapcsolatban, a magyar, most nem tudom, most nagy vita van a földtörvényekről, de azt még nem tudtam utána nézni, hogy most miről van szó. Megszavazták, nem tudom, mit szavaztak. Nem tudom, nem olvastam el, ők sem olvasták el, de én sem. Ángyán János kell olvasni, az túlban, aki elmagyarázza. Tessék, kicsoda? Ángyán János kell olvasni, a Adler? almagyarázza. Ángyán József, ő ki is lépett. Oké. Aki elmagyarázza. Majd megnézem, még eddig nem volt időm, annyi időm nincs mindig, hogy mindent rögtön megnézek, de úgy látszik, hogy az embernek nem tetszik. Tessék? Hát nem kell aludni. Azt na látod. Na hát ilyen. Igen. Például magyar emberként, erről, amiről most beszéltél, hogy ezt a Gyurcsány által